És ahogy látszódik, így dobigálják a labdát, hogy egy jó rugás, és Nem mondtam neked, hogy én szájból lesz a tükörpont. Irányják! Mondom, kurva tükörpont. édes Istenem, miért kell veszekedni? Bocsánat a zavarásért, de úgy látszódik, hogy az operátorok szerettek egyet veszekedni egy tükörponton, ami egy akváriumban van az operátor szobában, ahonnan fut az egész. Úgyhogy, ja. Az eredeti piktéli szalámi másfél évszázada az életünk része. Utánozhatatlan illata már reggelente elcsábít, de különlegessé varázsolhat egy gyors salátát is. Ha kell, megkoronázza az uzsonnát, este pedig tökéletes kompozícióban várja a vendégeket. Persze tudjuk, magában is páratlan ízélmény. A piktéli szalámi egyet jelent a minőséggel. Már 150 éve. Most vásároljon PIK terméket, Toyota Corollát vagy kicsinét konyhai eszközöket nyerhet. Ja. Sziasztok gyerekig! Hát képzeljétek el, megyünk focizni a srácokkal, viszem a GoPro-t. Csávónak múltkor ekkora Az, bolyója ha még volt. egy ilyen mondat elhagyja a szádat, én esküszöm, hogy féltékeny leszek. Szerintem ez romlott amúgy. Enyhén sperma íze van, de amúgy nem tudom Ó, honnan tudom. Annyira geci. ismerős volt már nekem valahonnan. Ha tetszett, nyomj egy lájkot és iratkozzál fel. The ticking clock feels out of sync. A flicker in